Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit Marosvásárhelyről, Erdélyből. Rengeteg érdekes történettel készültem nektek, és meg fogjuk nézni a város látványosságait is. Rengeteg régi és szép épület van itt. Hát az egyik legérdekesebb történet az a Fekete Március 1990 márciusában. Olyan durva etnikai konfliktus alakult ki a magyarok és a románok között, hogy véres összecsapásokra is sor került, ami során 5-en meghaltak és 278-an megsérültek, úgyhogy ezt is el fogom nektek mesélni. Mai napig is könyvbe láb a szemem, hogyha erről olvasok. És hát amit Marosvásárhelyről tudni kell, nagyon röviden az az, hogy 11. században is már lakott település volt itt, amelyet vásárhely elődjének tekinthetünk. Viszont az első írásos említés az 1323-ból való, amikor is Novum Forum Sicolorum néven említik meg a várost. Most hát ez Székelyvásárhely lenne magyar fordításban, és hogy ez konkrétan honnan is jött és hogyan is alakult ki, arról rengeteg kutatás van. Ezzel nem készültem nektek, esetleg néztek utána a neten, hogyha érdekel titeket. És hát először is mezővárosi rangja volt Vásárhelynek a 15. században is, viszont folyamatosan kapott kiváltságokat az uralkodóktól, többek között Mátyás királytól is, majd Bethlen Gábortól, így lassan fejlődött a város, viszont 1601-ben Giorgio Basta és zsoldosai felégették az egészet, így beismerték a helyi lakosok, hogy most már muszáj egy várat is ide építeni, ami igazából ez volt a kulcsfontosságú döntés, ami elkezdte a város fellenítését, ugyanis miután a várat felépítették, utána kapott szabad királyi városi rangot Marosvásárhely, viszont még a 18. század körül kezdett így beindulni igazából a városi élet, és majd csak a 20. század elején lendült igazi virágzásba, amikor is Bernádi György polgármester irányítása alatt rengeteget fejlődött a város, mind infrastrukturálisan, mind kulturálisan. Ekkor építették a kultúrpalotát is, ami gyönyörű szecessziós épület, és ebbe fogunk most legelőször is ellátogatni. Hát szemben velünk a városházát láthatjuk, mellette pedig a régi tanácsháza, ami 1906 és 1907 között épült, szecessziós stílusban. Két nagyon híres tervező neve fűződik hozzá, Komor Marcell és Jakab Dezső, akik Erdélyben rengeteg szecessziós épületet építettek. Ez benne volt a nagyváradi úti filmemben is, hogy hány gyönyörű épület fűződik az ő terveikhez. Egyszerűen gyönyörű ez a tető mintázat. És mellette pedig a kultúrpalotát láthatjuk. Ezt meg kell nézzem, hogy be lehet-e menni. És egy hétvégén értem ide, valószínűleg hétvégén azért nyitva kellene lennie. Hát jelenleg a megyei tanácsnak ad otthon ez a gyönyörű szecessziós épület. Hát szerencsénk van, itt van a kultúrpalota, szóval be fogunk menni. ...1911 és 1913 között épült, ez is szintén szecessziós stílusban. Komor Marcell és Jakab Dezső tervezték. Tetejét zsolnai cserepek fedik. Egy kis gyönyörű teteje van, akár csak a régi tanácsháznak. 800 személy befogadására alkalmas hangversenyterem színpadán olyan hatalmas művészek játszottak, mint Bartók Béla, vagy Pablo Casals, Jan Kubelik. Érdemes lesz bemenni. Egyébként nem drága a belépő, 14 lej, ami körülbelül olyan 1000 forint, plusz még 5 lejt elkérnek, hogyha akarok videót készíteni, ami kicsit furcsa, de hát ennyi még belefér. Azt olvastam róla, hogy van egy gyönyörű tükörterme, ami valóságos gyöngyszem, és akkora könyvtára van, hogy több mint 1 millió kötet található itt. Képzőművészeti múzeum is található az emeleten, a 3. emeleten, úgyhogy
érdemes lesz megnézni. Hát már bent is vagyunk a kultúrpalotában. Mégis, amit neten olvastam, hogy 5 lej plusz a filmezés, az nem így volt, hanem 20 lejt kellett kifizetnem. De hát most az egyszer, ha már itt járok Marosvásárhelyen, akkor érdemes ebbe is belevágni. Ahogy látom, a díszítés az gyönyörű. Nagyon szép ez a múzeum. Sajnos a tükörteremben nem volt szabad videózni, így is, hogy megvettem ezt a jó kis drága videózós jegyet. Hát próbáltam suttyomba felvételt készíteni, de a nő árgus szemekkel figyelt, szóval nem igazán volt rá alkalom. Jó, hogy a plusz 20 lejt legomboltás volna, viszont arról nem szóltak, hogy a harmadik emeleten zárva van felújítás miatt a képtár, amiről meséltem tőle, hogy több mint 1000 képzőművészeti alkotás van kiállítva. Úgyhogy ide most nem tudunk bevenni. Van viszont egy kisebb kiállítás, amit megnézhetünk. Nagy Imre festményei. Én nem időzök mindegyik festménynél sokat, ugyanis ti úgyis megállíthatjátok a videót, hogyha valamelyiket jobban meg akarjátok nézni. Nincs értelme, hogy 5 másodpercig rajta tartsam mindegyiken.
Én már úgyis bejártam egyszer. Kloskáva Kotló. Ez kis ironikus, hogy volt egy román felkelő, akit Kloskának hívtak, úgyhogy lehet, hogy a névválasztás ott tényleg van egy kis irónia, vagy csak én képzelem bele. Hát nagyon szépek ezek a festmények. Elvonuló vihar. Gyönyörű ez a hangversenyterem. Hát erről meséltem, hogy 800 ember befogadására képes, és rengeteg híres művész lépett itt fel. Görög katolikus templomot láthatjuk magunk előtt, ami 1934 és 36 között épült meg. Különlegessége pedig az, hogy a római Szent Péter bazilika másolatára épült. Michelangelo Buonarroti tervei alapján. 1948-ban pedig a román kommunista párt betiltotta a görög katolikus vallást, és elvette ezt az épületet az egyháztól. Aztán nyilván az ortodoxoknak adta, és az épületet mai napig sem kapta vissza a görög katolikus egyház. Velünk szemben a csizmakészítők székháza található. A csizmakészítők cége elég erős volt gazdaságilag, és külön bástyájuk van a Marosvásárhelyi várban. És miután a céheket feloszlatták, már megalakult a csizmakészítő ipartestület a 19. század végén, és ez a székházuk akkor épült. Velünk szemben a Bányai ház látható. Gazdagon díszített, eklektikus stílusú barokk palotát, másrészt Bányai házat Bányai Béla, a mészáros mester építette 1904 és 1907 között. Nagy Győző volt az a mérnök, aki elkészítette az alaprajzokat. És azért híres még, mert a város kulcsfontosságú polgármestere, Bernárdi György 1936 és 37 között itt lakott. Marosvásárhelyi Néprajzi és Népművészeti Múzeum épülete is nagyon régi.
Toldalagi család háza volt, és 1759-72 között építették meg, barokk stílusban. Ez itt az Apollo palota, Teleki Sámuel kezdeményezésre építették 1820-ban, előzőleg barokk stílusban, hát most már ez teljesen átépült, és nem lehet felismerni a régi épület jegyeit, viszont így is szép. És amit észrevettem itt vásárhelyen, az az, hogy itt a Rózsák tere környékén sétálgatva rengeteg érdekes és nagyon szép épület van, viszont nincs olyan sok turisztikai információ, mint például Nagyváradon, ahol minden egyes régi épület mellett 3 nyelven is ki van írva, angolul, magyarul és románul is, hogy mi is volt ott, és konkrétan mikor épült, tehát egy kis helytörténeti bemutató van. Úgy tűnik, hogy itt még annyira nincs kifejlődve a turizmus ebből a szempontból. Rózsák tere mellett hatalmas ortodox székesegyházat találhatunk. 1925-ben kezdték el építeni, és 61 évbe telt, amíg ezt a hatalmas épületet felhúzták. És hát akit érdekel az ortodox vallás és más kultúrák, annak érdemes bemenni, megnézni az ortodox ikonokat és az épület jellegzetes vonásait, viszont ezt én most nem fogom megtenni. Ez itt a Lábas ház. 15. században építettek itt először egy olyan épületet, aminek az volt a célja, hogy a járókelőket az eső elől védjék. Ilyen, amit most látunk, az nem 15. századbeli. Használták aztán iskolaként is, és többféle célja is volt. Itt jelenleg látunk, azt a 80-as években restaurálták. Vásárhelyi Állami Színház. 1973-ban építették. ...600 embert képes befogadni. És azt olvastam, hogy minden évben 9 magyar és 9 román előadást tartanak itt. Hát építészi szempontból azt mondanám, hogy eléggé kommunista stílusú épület. Szomorú történet pedig az, hogy itt volt egy ferences rendi templom, amit a színház építése miatt a román kommunisták lebontottak, és csak ez az egy torony az, ami őrzi az emlékét ennek a régi 18. században épült ferences rendi templomnak. A gyönyörű, impozáns épület pedig az ortodox zsinagóga. 1898 és 1899 között építette Jakob Gartner bécsi építész. A második világháború előtt 1900, igazából már tartott a második világháború, 1941-ben 6000 zsidó élt itt körülbelül. Sajnos a második világháború végére már az 1500-at csökkent, ide is elért a német nemzeti szocialista pusztítás. Jelenleg pedig olyan 170 körülre tehető a zsidó lakosság száma. Keresztelő Szent János plébánia látható előttünk. A templomot a jezsuita szerzetesek építették egy katolikus kápolna helyére. A terveket pedig Scherzer Bálint készítette, és a templomot 1764-ben fejezték be. Még érdekesség, hogy a templom alatt van egy befalazott kripta. Azt lenne elég érdekes megnézni, csak sajnos nem lehet. Előttünk látható a görög ház, ami most a hadsereg háza, vagyis románul a Cercul Militar.
Ez nagyon sokat megért ház, és a 17. században épült, viszont a 18. században átépítették. Azért érdekes az épület, mert itt látták utoljára Petőfi Sándort életben, tehát itt szállt meg Bem József tisztjeként, és innen vonult a csatába, aztán, ahogy tudjuk, Segesvárnál sajnos elesett. Vannak még híres adatok erről. Itt szállt meg Ferenc József császár is 1852-ben. Az államosítás után került a román hadsereg kezére. Szintén régi épület, a Kárnász ház. 1824-ben a Petráskó család épített, és aztán a 19. század közepén a Gajzágó család vásárolta meg, és azt a lányáról, Kárnász névről nevezték el. Az épület falai nagyon gazdagan díszítettek, és képek a hajdani város utcarészleteit ábrázolják. És gyönyörű mennyezete is van, viszont ennek az a szomorú története, hogy miután a kommunizmus idején államosították, ezután egyszerűen bérlakásnak kiadták, tehát ilyen állami bérlakás volt, és rengeteg festék, rengetegszer lefestették, és miután elkezdték restaurálni az épületet, 9 festékréteget kellett eltávolítani a falakról, ahhoz, hogy az eredeti festményeket és gyönyörű domborműveket meg lehessen csodálni újra. Hát nem volt egy könnyű restauráció, a mennyezetről gyönyörű hölgyportrék és felhőkön csücsülő hölgyek voltak a festményeken, és hát mindez újra megcsodálható, csak nem most, mert a koronavírus miatt van zárva, és ahogy látjátok, az van kívül, hogy házasságkötő teremként van használva, tehát kihasználják azt, hogy ennyire szép freskók találhatóak a falon. Szintén nagyon régi épület, Teleki ház. Gróf Teleki Domokos lakhelye volt 1797 és 1803 között. 19. században volt renoválva, és ahogy láthatjuk, a vásárhely híres polgármesterének szobra van előtte, Bernádi Györgyé, amit 1994-ben állítottak. Amit kihagytam a Teleki házzal kapcsolatban, az, hogy itt volt Bem tábornok főhadiszállása 1849. januárjában. Marosvásárhely legrégebbi emeletes épületét láthatjuk, ez a Köpeci Teleki ház. Itt már 1554-ben is volt egy épület, amit Köpeci Nagy Tamás, Izabella királynő erdélyi adóbehajtója épített. Nyilván, amit most látunk, az nem 16. századbeli épület, tehát nem annyira régi, viszont tudok ajánlani egy videót, amiben megnézhetitek a történelmi Magyarország legrégebbi épületét, ami Torockón található. 1808-ban ezt az ingatlant gróf Teleki József vásárolta meg, és így gyűjtötte össze első könyvtárát, itt rendezte be a város első múzeumát. És egy természetrajzi és ásványtani gyűjteményt is létrehozott, valamint fizikai eszközökből álló szertárat. Ezt később a református kollégiumnak adományozta. 1445-től pedig egy úgynevezett úri kaszinót rendeztek be itt, és farsankor nagy táncestéket rendeztek benne. Megérkeztünk a marosvásárhelyi várhoz. Erdély és Székelyföld legnagyobb várában járunk most éppen. 1492-ben épített itt először várat Báthori István, viszont ez nem volt annyira erős, hogy túlélje az 1601-es pusztításokat, amiket már
már említettem, és ekkor határozták el a helyiek, hogy itt egy sokkal erősebb várat több bástyával építenek. Hát nyilván az akkori céheknek érdekében állt az, hogy megőrizzék a gazdaságukat, ne tudják csak hogy kifosztani Marosvásárhelyt a betolakodók, és már a következő évben, 1602-ben elkezdték ezeket a munkálatokat, és megépítették ezt a 7 bástyából álló várat. És ebből a 7-ből 5-öt a céhek álltak, szabók, lakatosok, mészárosok, mindenkinek van egy külön bástyája, a szabók bástyája is, talán hogy tudom, akkor még 2-t kihagytam. Itt most éppen erre nem mehetünk, ugyanis valamilyen esküvői szertartás van a hátam mögött, hogyha látszik, úgyhogy kicsit kerülünk. És hát sajnos ezek a régi épületekből sok nem maradt, kivéve a várfalakat, ugyanis 1962-ben a kommunizmus idején hatalmas programba kezdtek, és újra akarták építeni a várost, amivel az is beletartozott, hogy a régi épületeket itt a várfalon belül lerombolták, és helyette pedig más hát ilyen szabadidős központ stílusú épületeket helyeztek el, meg igazából parkosítás történt, szóval sokat ide nem építettek, hanem inkább csak törtek és zúztak. Szerencsére ez egy hatalmas uniós forrású projekt során 2012-ben sikerült a régi épületeket újra restaurálni és újra felállítani. Hát ami ezt az 1962-es kommunista pusztítást túlélt, az a mellettem levő várkápolna. Vártemplom, elnézést. Tehát ez a vártemplom, ez a 18. században, 18. század végén épült meg, és az egyetlen, ami túlélte a kommunista pusztítást. Egy jelenkori ásatás során pedig egy Árpád-kori kolostor falaira bukkantak itt, és feltárták a kolostor téglajárdáját, valamint a csontkamráját is. És ez még nem minden, egy 12. századbeli házat, valamint több tárgyat és emberi és állatcsontokat is megtaláltak, tehát nagyon sikeres volt ez az ásatás. És arra utaltak bizonyos jelek, hogy 1360-ban égetett le ez a kolostor. Aztán a 14. században itt a Ferencrendiek egy kőtemplomot építettek, és ez csak a 16. században a reformátusok tulajdonába került, viszont a tatárdúlás teljesen tönkretette ezt a templomot. Látom valamit még, vagy építenek, vagy takarítanak, vagy nem tudom. Hát igen, hogyha ez az uniós projekt nem lett volna 2012-ben, akkor most nem lenne sok minden, amit meg tudnék nektek mutatni, és a falak is nagyon rossz állapotban voltak. A vár udvarán levő ásatások befejeztével még egy új épület, a Bolyai János geometriájára alapozó geodézikus kupola épült. Ez amit láthatunk éppen. Hát itt tényleg esküvő készül. Csak azért furcsa, mert szombat van, de hát manapság már
arra napra rakják az esküvőket, amikor éppen nem foglalt. Épp hallottam, hogy a koronavírus miatt tárgyalták, hogy 50-en lehetnek, meg maszkot kell viseljen mindenki, meg stb. Itt látom valami vásár is. Ez nem volt itt legutoljára, amikor itt jártam. Mármint úgy értem, hogy nem volt szokás itt ilyen ruhákat, meg nem tudom miket, kézműves dolgokat árulni. A nagyváradi úti filmmel kapcsolatban is említettem, hogy furcsálom, hogy azért ilyen történelmi helyeken csak úgy egyszerűen engedélyt adnak egy étteremre, de hát valószínűleg van az a pénz. Úgy tűnik, hogy a szabadidős park, amit ki akartak költeni a kommunisták, igazából attól elvonatkoztatva, hogy restaurálták a régi épületeket, és nyilván jobban néz ki, mint akkor. Ezt képest még inkább ebből a szempontból próbálják kihasználni, rendezvényszervezés és szórakozás. Itt egy újabb vendéglő. Itt pedig már gyűl a násznép. Szoktak lenni koncertek is legutoljára, amikor itt voltam, akkor itt egy hegedűművész lépett fel. Most, ahogy látom, nemzetközi gitárfesztivál van kiírva. Ezzel nagyjából körbe is jártuk a Marosvásárhelyi várat. És ha tetszenek az utazási videók, akkor érdemes feliratkozni a csatornámra, mert rengeteg vlogot fogok még felposztolni, és érdemes bekapcsolni az értesítéseket is. Ezt a lépcsőt pedig 1902-ben építették, második Rákóczi Ferencről nevezték el, mivel 1707-ben Rákóczi Ferencet itt iktatták be Erdély fejedelmévé. És akkor a fekete március eseménye, ahogy ígértem. Ugye tudjuk, hogy a román kommunista diktatúra idején Ceausescu fő belpolitikája az volt, hogy a magyaroknak asszimilálódniuk kell, és hát mindent, ami a nyelvi és kulturális örökségükhöz tartozik, azt el akarta törölni, és ki akarta törölni az emberek fejéből és lelkéből. És hát ez nem sikerült, és főleg miután a diktátort kivégezték, és Románia felszabadult a kommunizmus alól, akkor 1990-ben Marosvásárhelyen kezdődtek az első olyan iniciatívák, mely szerint a magyar nyelvi anyanyelvi oktatást vissza kell állítani, és hát ez a románoknak nem tetszett, főleg egy bizonyos Vátra Româniászka nevezetű szélső jobboldali, nacionalista, soviniszta román pártnak, mozgalomnak. A Sütő András híres író felszólította a romániai magyarokat, hogy egy tüntetésen vegyenek részt, indítsanak egy tüntetést február 10-én. Ez egy csendes és békés tüntetés volt, ahol fegyverek és transzparensek, mindenféle táblák nélkül vonultak ki a magyarok, egy könyvvel és egy gyertyával, és csendben vonultak végig, és hát Marosvásárhelyen, csak Marosvásárhelyen 100 000 magyar gyűlt össze,
és ezt követték más városokban is, ahol ez a tüntetés lezajlott. És hát ez persze nem tetszett ennek, főleg ennek a szélsőjobboldali román szervezetnek, és ellentüntetésekbe kezdtek, valamint szórólapokat kezdtek el gyártani a román parasztság között, hogy vissza szeretnék foglalni Erdélyt, meg hasonló idiótaságokat, aminek semmi köze nem volt a realitáshoz, és emiatt egyre nagyobb volt a feszültség a románok és a magyarok között. Tőkés László fel is szólalt az első parlamenti beszédében erről, de senki sem vette figyelembe. Elmondta, hogy nekünk semmilyen agresszív követelésünk nincs, csak a saját anyanyelvünket szeretnénk használni, valamint azon szeretnénk tanulni. És hát ez igazából olaj volt a tűzre, mert hát Gyulafehérváron gyűltek össze ezek a Vátra Romaňászka emberei, és tovább szították az embereket, ahol pedig Tőkés és Kincses Előd magyar Maros megyei alelnök ellen skandáltak, valamint az ő bukásukat és a legszélsőségesebbek az ő halálukat követelték. Ezután pedig következett március 7-e, amikor kétnapos ülősztrájk vette kezdetét a Marosvásárhelyi Orvos- és Gyógyszerészeti Egyetemen. Persze ennek sem volt semmi következménye, ugyanis elutasították azt, hogy a magyar oktatást visszaállítsák. Végül is a Habatortán a március 15-i provokáció volt, amikor is a románok a saját Ábrahám Jánkó szobrukra azt írták le, hogy leved két külön szóba, egy D-vel, és utána feljelentették a magyarokat, hogy le akarják dönteni a román szobrot. A román rendőrség pedig ehhez asszisztált, és azt mondták, hát igen, ezek magyarok voltak. Hiába tiltakoztak neves nyelvészek is, akik azt mondták, hát magyar ember azt írta volna, hogy vedd le két D-vel, vagy valami hasonlót. Látszott, hogy valaki ezt tört magyarsággal írta a szoborra, de ez sem érdekelt senkit. És ugyanaznap pedig Erdődön ledöntötték a Petőfi Sándor szobrot, darabokra törték, és a helyi hatóság semmit sem tett. Az RMDSZ, a Romániai Magyar Demokrata Szövetség fejlentette a szoborzúzókat, de ennek sem lett semmi következménye. Mai napig sem lehet tudni, hogy ki követte el, csak nyilván tudhatjuk, hogy ki követte el, de konkrét bűnöst utána nem is nyomoztak, nem hogy letartóztattak volna bárkit is. Az zavargások azzal folytatódtak, hogy a békésen ünneplő magyarokat, akik március 15-ét szerették volna méltón megünnepelni, az a Vátra Romaňászka nevezetű szélsőséges párt tagjai és további soviniszta románok nem hagyták, és minden egyes városban szervezetten bojkottálták ezeket a megemlékezéseket. Március 16-án pedig újabb zavargások voltak, ekkor kezdődtek az első erőszakos cselekmények, és a többségében románok lakta a Tudor negyedben. Pár román nehezményezte azt, hogy egy gyógyszertárban magyarul is ki van írva a pár dolog, valamint az, hogy gyógyszertár, és letépték a feliratot, és szinte pillanatok alatt több százan verődtek össze, és elkezdték tévesni mindenhonnan a magyar feliratokat, és ez nem volt még elég nekik, hanem az utcán is elkezdtek úgymond belekötni és lögdösni magyar embereket, valamint behatoltak pár lakásba is, úgyhogy ez teljesen provokáció volt, ezt lehetett látni. Ez ellen felszólalta az RMDSZ is, és utána próbálták rávenni a Vátra Romaňászka embereit, hogy beszéljék le erről a viselkedésről a
a helybelieket, helybeli követőiket, viszont ez nem történt meg, és további magyar ellenes tüntetések történtek, amikor is Kincses Előd Maros megyei alelnök lemondását követelték, ami végül meg is történt. Március 19-én a magyarok gyűltek össze az RMDSZ székház előtt, ahol Sütő András szólt a tömeghez, és elmondta, hogy Kincses Előd lemondatása jogtalan volt, viszont mindenki menjen nyugodtan haza, és nem szabad felállni a provokációnak. Viszont ekkor hirtelen a román tömeg támadta a csendesen gyülekező magyarokra, és mindenféle dorongok, meg hasonló láncok, amit csak otthonról össze tudtak szedni, ilyen fegyverekkel támadtak a magyar tömegre, és akik az RMDSZ székházba menekültek, végül ezt is valahogy be tudták dönteni a kaput, és végül is a padláson tudtak elrejtőzni a magyarok. Ekkor megjelent a román rendőrség is, és a hadsereg egyik ezredese, Joan Judia, akik arról biztosították a magyarokat, hogy jöjjenek elő, nem lesz bántódásuk, mert most már itt a rendőrség is megvédi őket. Hát ennek az ellenkezője történt, ahogy kiengedték őket, a haragos tömeg rájuk támadt, és a katonák, valamint a békefenntartói szervek szeme láttára összeverték a magyarokat. Sütő András több bordáját is eltörték, és kiszúrták a szemét. A híres írót egy teherautóval menekítették el Bukarestbe, majd onnan a budapesti Honvéd kórházba szállították. És ez most már tényleg feltette az ire a pontot, és másnap, március 20-án több tízezer magyar gyűlt össze, és azt skandálták, hogy gyilkosok, gyilkosok. Valakinek emiatt, tehát azt követelték, hogy a hatóságok vizsgálják ki az ügyet, és valakit emiatt elő kell állítani, ugyanis ez nem történt meg sem aznap, amikor ezek az atrocitások megestek, sem március 20-án másnap, úgyhogy ezért is mentek ki a magyarok az utcára. Igen ám, csak hogy ezt, mint hogyha erre számítottak is volna már a románok, az a soviniszta szervezet, amit már említettem, a Vátra Romanyászka, ez összegyűjtötte a környező hegyek román parasztjait, és autóbuszokkal hordták be Vásárhelyre, hogy nagyobb létszámban legyenek, mint a magyarok. Ugyanis akkoriban Marosvásárhelyen a magyarok még többségben voltak, és rátámadtak a magyar tüntetők, akik békésen tüntettek, és nem volt náluk semmilyen fegyver sem. És hát először is a román rendőrök valamilyen bizonyos kordont vontak, de hát nem igazán volt nekik szándékukban megvédeni a magyarokat, úgyhogy elkezdődött a vérengzés. Ahogy rájuk támadtak, csak szaladni tudtak először is, míg nem elértek a városházához, ahol fel tudták szedni a fából készült padokat, és azt tudták védekezésül felhasználni. Igen ám, csak hogy folytonosan jöttek a buszok a környező kisebb falvakból, és nem lehetett ezt sokáig így tartani. Ahogy mondtam, ezeket szervezetten hozták ide, Szászrégen, Déda és más többségében románok által lakott településekről, hogy csatlakozzanak az utcai vérengzésekhez. És ahogy már busszal jöttek, már arra koncentráltak, hogyha a magyar településen haladnak át, akkor esetleg próbáljanak elgázolni valakit az úton. Sajnos ez 2 alkalommal sikerrel is járt, 2 halálos gázolás történt a környező falvakban, ezek által az autóbuszok által. Hát, miután sikerült a magyaroknak is készbe venni valamit, többségében ezeket a padokat, amiket említettem, valamilyen szinten állóháború alakult ki, és ez viszont időkérdése volt, hogy meddig, ugyanis a román hadsereg körbezárta Marosvásárhelyt, és nem engedett be senkit sem, kivéve ezeket a szervezetten érkezett autóbuszokat, amik egyre gyűltek és gyűltek, szóval a románok egyre nagyobb túlerőbe kerültek,
és így a magyaroknak is kevesebb esélyük volt, és ekkor történt meg az, ami még most is borsózik a hátam tőle, hogyha ezt elolvasom, mondjuk nem csak ettől, hanem az egész történettől, hogy a marosvásárhelyi magyar cigányok, a hidegvölgyi cigányok megjelentek és azt mondták, hogy ne féljetek magyarok, itt vannak a cigányok, és ezzel valahogy sikerült megint a létszámfölényt csökkenteni, és beálltak a cigányok is a magyarok közé, és velük harcoltak. És hát a magyar tüntetők közül rengetegen családdal jöttek ki, gyerekekkel és asszonyokkal, akiket miután ilyen vérengzés volt, nyilván legtöbben inkább elmenekítették, szóval emiatt is csapott a magyarok létszáma. Viszont a környező magyar falvak lakosai rájöttek, hogy hova is tartanak ezek a teherautók, és blokkádokat emeltek a város köré. Szóval hiába volt az, hogy a hadsereg csak is ezeket a szervezett autóbuszokat engedte volna be, mivel nem tudtak eljutni a városig. Tehát ez egy hatalmas segítség volt a környező magyar falvak polgáraitól. Egy nagyon érdekes jelenet még az, amit az ír televízió kapott lencse végre. Hát fogalmam sincs, hogy az ír televízió hogyan jutott ki. Na mindegy, az az, hogy egy földön fekvő románt 3 magyar rugdos. Persze ez volt, amit felfújtak, és azt mondták, hogy a teljes provokáció az a magyarok provokáltak, és az egész feszültség és rendbontást a magyarok szították. Persze ez nem így volt, ahogy a történetet elmeséltem nektek. Ezek hiteles forrásból vett adatok, nem én találtam ki. És hát ami hiányzik ebből az ír televíziós felvételből, az az, hogy azelőtt az a férfi egy motoros láncfűrésszel támadt úgy a magyarokra, hogy na most akkor szétszabdallak titeket. Tehát ez valami hihetetlen. És Cseresznyei Pált 6 év börtönre ítélték, ahol olyan bánásmódban részesült, hogy az embertelen volt. Tehát csípős paprikát nyomtak a szemébe, meg egyfolytában magyar kutyának nevezték, és a börtönőrök bántalmazták is több alkalommal. Ezzel kapcsolatban írt egy könyvet is, amit ajánlok figyelmetekbe. És hát, hogyha már itt tartok ennél a témánál, akkor elmondom, hogy egyetlen egy románt sem állítottak elő a rendőrök, sem a hadsereg, csak is magyarokat börtönöztek be és ítéltek el. Tehát az egész a hadsereg asszisztálása mellett történt. Ott voltak a rendőrök is, a katonák is, és egyszerűen hagyták a román csőcseléket, hogy csináljanak azt, amit akarnak. Nem avatkoztak bele, nem csináltak semmit. A forrongásnak és a csatározásnak akkor lett vége, mikor este 11 óra körül megérkezett, hát ennél a résznél is általában könyvbe szokott lábadni a szemem, megérkezett egy 60 éven felüli székely veterán kisebb hadserege, aki összetoborozta a székelyeket, és ezzel a nagyobb csapattal kiverte a románokat, az összes libánfalvi, dédai, szászrégeni, mindenféle hegyi parasztokat, akik felbújtva részegen idejöttek autóbusszal Marosvásárhelyre, ezeket mind kiverték a városból, és buszaikhoz rohantak, mivel már annyira érezték a vesztüket, és innentől már nem volt több forrongás, és ezután pedig a székelyek kitűzték a magyar zászlót a városházára, és elénekelték a himnuszt. Másnap hajnalban a román hadsereg egy másik zászlóalja is megérkezett Marosvásárhelyre, valamint az elit ejtőernyősök is, és hát úgymond idézőjelben visszafoglalták a várost, ami abból állt, hogy a még ellenálló magyarokat, akik csak az igazukat védték és a saját testi épségüket, azokat elfogták és bebörtönözték. És hát, ahogy mondtam, 5 halottja volt ennek az ütközetnek, abból 3 magyar és 2 román, valamint szinte 300 sérültje. Tehát ennyit a marosvásárhelyi Fekete Márciusról, bizonyos részleteket kihagytam. Szóval, hogyha van kedvetek, akkor nézzetek utána, mert rengeteg adat van róla, és nyilván sok ember volt az, aki mesélte az eseményekről személyesen, akik személyesen is részt vettek ebben, vagyis ott voltak. És hát ennek egyik következménye az volt, hogy a rengeteg marosvásárhelyi magyar
inkább kijött Magyarországra, hogy látta ezeket a provokációkat, és volt, aki átélte, volt, aki nem érezte már magát biztonságban, és emiatt 15 000-rel csökkent a magyarság létszáma itt, úgyhogy mostani 133 000-es lakosságból csupán 48% magyar, tehát kisebbségben vannak itt a magyarok. És ahogy mondtam, mai napig sem lehet tudni azt, hogy ki is állt pontosan, konkrétan a provokáció hátterében. Tudjuk ezt a Václav-Lovonyánszk soviniszta szervezetet, viszont senki sem volt előállítva, senki sem volt megbüntetve román oldalról, csak is magyarokat ítéltek el és büntettek meg. Itt pedig az unitárius templom. Már a 16. században volt itt egy temploma az unitárius egyháznak, viszont ezek meg semmisültek 1600-ban. Akkor volt ez a bizonyos török tatárjárás. És ezt a telket 1849-ben vásárolta meg az egyház, amelyre először is egy házat épített, amit itt láthatunk. Ez Mátyás király, majd később oroszlán fogadó, Mátyás király fogadó, valamint oroszlán fogadó néven működött, és majd a 1929-1930 között építették fel ezt a gyönyörű unitárius templomot. A két bolyai szobrát találhatjuk. Világ matematikai elméleteinek meghatározói között volt Bolyai Farkas, és még inkább fia, Bolyai János. És ha még többet szeretnénk megtudni erről a két zseniről, akkor ajánlom nektek a Szarvas Bika című regényt, amit Tabéry Géza írt. Én már olvastam, és nekem nagyon tetszett. Velünk szemben pedig a Bolyai Farkas Elméleti Liceum. Homlokzaton 1557-et láthatunk, ugyanis akkor alapították meg az iskolát. Nagyon híres volt itt a környéken. Viszont az épület, amit láthatunk, az csak a múlt század elején épült meg. Még nem említettem a két bolyai szobrával kapcsolatban az, hogy több szálon is kötődnek Marosvásárhelyhez. Tehát nem hiába van Bolyai Farkasról elnevezve ez a gimnázium, valamint a szoborcsoport is azért van itt, ugyanis rengeteg szálon kötődtek Vásárhelyhez, valamint mindketten itt hunytak el. Nagyon híres helyen vagyunk, ugyanis ez a Teleki könyvtár, a Teleki Téka. Gróf Teleki Sámuel nevéhez fűződik. 1802-ben nyitotta az ország első közkönyvtárát. És mai napig is ez Erdély egyik legnagyobb régi könyvgyűjteményével rendelkező könyvtára. Ezek közül párat meg is nézhettek, hogyha ide ellátogattok. Érdemes utána nézni a nyitvatartásnak, és hogy milyen részlegekbe engednek be. Emellett pedig Bolyai Farkas és Bolyai János kéziratai és személyes tárgyai is ki vannak itt állítva. Na, hát remélem, hogy tetszett nektek ez a videós beszámoló Marosvásárhelyről. Hogyha ez így van, akkor kérlek, iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha ezt még nem tettétek meg. Érdemes megnyomni a csengő gombot is, ugyanis akkor biztos értesültök az új vlogokról. Minden jót nektek, szép napot, sziasztok!